A kocsmakvíz egy jellemzően bárban, kocsmában vagy egyéb vendéglátóhelyeken megtartott kvízjáték. A különböző közösségek által szervezett kocsmakvízek eltérhetnek formátumukban, szabályaikban és tematikájukban, de vannak általános közös vonások. A kocsmakvíz műfaját az Egyesült Királyságban az 1900-as években alkotta meg a Burns & Porter vállalkozás, és hamarosan a brit kultúra részévé vált. Európa szerte először az ír pubok által terjedt el, de később sok más vendéglátóipari egységben is megjelent. Könyveket is írtak róla. A vetélkedő fogalma tágas, utalhat egyetlen, néhány kérdésből álló játékra, de utalhat egy nagyszabású, több tucat vagy több száz embert érintő eseményre is. A komoly kvízjátékosokat az a vágy hajtja, hogy egyre többet és többet tudjanak meg azokról a dolgokról, amelyeket látnak és olvasnak. Valamint az az öröm, hogy ezeket az egymástól független tényeket a pillanat hevében egy kérdés megválaszolásakor megőrizzék és felidézzék. A kérdéseket témakörökbe lehet csoportosítani, és minden egyes forduló általában egy-egy témára vagy témakörre összpontosít. Gondoskodni kell tehát a téma kiválasztásáról, változatosságáról és sokszínűségéről, hogy mindenki megtalálja a számára érdekes témát. A kocsmakvíz szerkezetét tekintve egy csapatjáték. A csapatok általában 3-4 személyből állnak, barátok, ismerősök. Általában mindig van egy személy, aki moderálja a játék menetét. Ő a kvízmester. A házigazda a kvízmester, aki minden kvíz kulcsfontosságú eleme. A kvízmester nem csak a kérdések feltevéséért, a kvíz moderálásáért és a válaszok megadásáért felelős, hanem a versenyzők és a közönség szórakoztatásáért is. Azt hiszed, hogy okos vagy? Kvízest november 22-én kerül megszervezésre az Old City Pub by Csíki Sör étterem pincéjében. A rendezvény délután 7 órától veszi kezdetét, a söröző pincének méretei miatt 8 darab, 3 vagy 4 tagú csapat benevezését várják a rendezők. A jelentkezéshez regisztráció szükséges, regisztrálni az esemény napjáig lehet, délután 6 óráig. Benevezési díj 10 ron per fő, élőzene, hideg csíkisör, különleges italok és nyeremények várják az érdeklődőket. A kérdések sorozata a Kahoot alkalmazás segítségével lesz látható. Minden csapatból egy személynek lesz majd szüksége az okostelefonjára és az alkalmazásra. Ne feledjétek, 19 órakor, november 22-én, az Old City Pub by Csíki Sör étterem pincéjében kvízest a Brassó Kultúrműhely ifjúsági szervezet szervezésében. Mindenkit várnak szeretettel és játékra fel!